things would be fair, that everybody would have something to eat, then two preparations would start from one end, and the different two preparations would start at the other end. És azért, hogy minden így fair legyen, hogy mindenki egyenlőképp részesüljön, akkor úgy volt, hogy a félkörnek az egyik végéről indítottak két preparációt, és a félkör másik végéről meg másik kettőt. So starting at one end was rice and chapatis. Az egyik végén a rizs és a csapátival kezdték. And starting at the other end was sabji and dal. A másik végén pedig szabcsival és dállal. And so I think I got the rice and chapatis. És akkor én megkaptam a rizst és a csapátit. And I sat there. És ott ültem. Waiting for the sabji and dal to come. Megvártam, hogy megérkezzen a szabcsi és a dál. And I was figuring everybody else would wait. És akkor azt gondoltam, hogy mindenki más is várni fog. But no, everybody next to me, they pick up the chapati. De nem, hanem mindenki, aki ott ült mellettem, az kézbe vette a csapátiát. Put it in their left hand. Berakták a bal kezükbe. Then with their spoon, pick up the rice. És aztán a kanalukkal fölvették a rizst. Fill up the chapati. Rászették a csapátira. Then roll it up. Aztán összetekerték. And start eating. És megették. And then I looked across at the other end. És aztán meg átnéztem a másik végére a körnek. And they're happily drinking the dal in their cup and eating the sabji with their spoon. És aztán ők meg boldogan itták a poharukból a dált, és ették kanállal a szabcsit. So by the time everything got around, then I started eating. És aztán mire mind a két vége körbeért, akkor én elkezdtem enni. And everybody else was finished. És mindenki más meg nem befejezte az evést. So these things happen. Ezek a dolgok megtörténnek. But hopefully by these kinds of discussions we'll avoid those kinds of problems. De talán az ilyen beszélgetésekkel elkerülhetjük ezeket a problémákat. Narad Muni is recommending cultural revolution. Narad Muni kulturális forradalmat javasol. That means it develops, it doesn't get worse. Ez azt jelenti, hogy a dolgok fejlődnek, nem pedig elromlanak. Lenne és beszélni egy kicsit a befőttőkről, hogy milyen kötőerően át vannak, és hogy lehet egyáltalán felajánlani Radha-Krishna Murtinak. So, would you please talk about like canned food, like homemade canned food, like canned fruits or canned vegetables? Can they be offered to You're eat this? making yourself. Yes. Yeah. And under which mode they are, or which mode nature they are? If they're kept properly, then there's no, because the traditional methods, you're generally keeping something in salt or sugar. Tehát, hogyha megfelelően vannak eltartva, vagy tartósítva, akkor föl lehet ajánlani őket a murtiknak. A tradíció szerint vagy cukorral, vagy sóval tartósítunk. Right? So if you're following traditional methods, there should be no problem. Hogyha tradicionális módszereket alkalmazol, akkor ez nem lehet probléma. If you're following Napoleon's method, then it may not be so good. Hogyha napóleoni módszereket követsz, akkor az lehet, hogy nem olyan jó. The modern canned food was invented by Napoleon for his army. A modern konzerveket azt Napóleon találta ki a hadsereg használatára. So nutrition wasn't a high, so important. Tehát az ilyen táplálkozás számukra nem volt annyira fontos. Right there. Because otherwise, what's your alternative other than snow ice cream or something? Mert különben mi más alternatívája lehetett volna, mint ilyen hóból készült jégkrém. You make snow ice cream? Like literal snow ice cream? Yeah, really. You take snow, you put some vanilla, you put some milk in it and sugar, mix it up. You never did that? Ez a hójégkrémet itt nem csinálják, hogy egy kis hó, egy kis cukor, meg egy kis vanília íz, és akkor azt összekeverik. Nem Of course, I don't know about, every day 3 times a day, so you'd probably do better off with your preserved stuff. Tehát jó, de nem tudom, hogy napi 3-szor ez milyen lenne minden nap, de tehát akkor az ember inkább az ilyen tartósított dolgokat használja. You can also dry things. És lehet asszalni is dolgokat. Right. And certain things keep, like the all glorious pumpkin.
És vannak olyan dolgok, amiket meg lehet tartani, mint például a dicsőséges sütőtök. If you hang a pumpkin, it'll last for a year. És hogyha az ember például felakaszt egy sütőtököt, az egy egész évig eltart. Okay. So there's different methods for getting by and living in such, how you say. You take your chances when you live north of the Tropic of Capricorn. Tehát az ember mindent megtesz, hogyha ilyen klímában él, akkor valahogy így boldoguljon és túléljen, hogyha egy kicsit is északabbra él a baktériitőtől. Okay, this is last question. Ez lesz az utolsó kérdés. Yeah. Sometimes it is seen that devotees eat from each other's plates. What do you think about that? I mean, contaminated prasadam. Tehát néha látjuk, hogy a bakták egymás tányérjáról esznek, tehát erről mit gondol Maharaj? As long as they're friends. Hogyha barátok, akkor ez jó. These friends can eat off of each other's plate, that's no problem. Barátok azok ehetnek egymás tányérjáról, az nem probléma. Or children and parents can share the same plate. Vagy szülők és gyerekek, ők is ehetnek ugyanarról a tányérról. So that's okay. Ez rendben van. But you don't go around just, picking things off. De nem megyünk körbe, és akkor így nem kapkodunk föl mások tányérjáról dolgokat. One more. How about how to serve prasadam to those who come late for prasadam? You have to have a special place for them. Tehát hogyan szolgáljunk föl prasadamot azoknak, akik késve érkeznek, és akkor tehát nekik egy külön helyen kell, őket elkülönítve kell. They shouldn't sit in the lines where others are already sitting. Ők ne üljenek be ugyanabba a sorba, ahol a többiek ülnek. Because it's really annoying when you have a 100-foot line and 3 people sitting in it. Mert nagyon zavaró, amikor ott van egy 200 méteres sor, és akkor ott ül 3 ember, akik késve érkeztek. Right? They can sit, if they come too late, and especially if they're like junior people, they can wait on the side and eat with the servers. Hogyha késve érkeznek, különösen, hogyha fiatal bakták, akkor megvárhatják, amíg befejeződik a prasadam, és akkor az osztókkal ehetnek. Right? But if they're, someone who, due to some, responsibility or that, couldn't come on time, then, or some guest or something, then you make another line for them, and then they're just served there, because it's a small group, so you can serve nicely. De hogyha mondjuk valamilyen felelősségteljes szolgálatot végeznek, és amiatt nem tudtak időbe jönni, vagy mondjuk vendégek, akkor le lehet őket külön ültetni, és akkor mondjuk 3-an vannak, akkor őket külön kiszolgálni. But if it's just the local spaced out devotees, then they should eat with the servers. De hogyha csak a helyi spaced-es bakták, akkor nekik osztókkal kell lenni. Right? They have no right to demand. Ők nekik nincs joguk arra, vagy nincs arra joguk, hogy kérjenek. They're late. Mert késtek. The world doesn't revolve around them. A világ nem körülöttük forog. Is that okay? Should we keep going or should we finish here? Yeah. The servers also have to be sensitive enough that they're 30 seconds late. They Yeah, have yeah. to Yeah. Tehát, hogy az osztóknak is érzékenyeknek kell lenni, mert hogyha valaki fél percet késik, akkor lehet, hogy nem kell félreállítani, hogy várjon 1 órát. Yeah. Late means is that it's going to be a disruption for the service. Igen, a késés az azt jelenti, hogy olyan késés, ami már zavarja az osztást. Not that, it's by time. It means people should be there on time. Devotees should be there on time. Tehát a baktáknak időben ott kell lenni. But they should judge on if it's going to be a disturbance. It means they're so late that by them eating, everyone else will be finished, then that's too late. Tehát, de ezt mindig meg kell ítélni, hogy mondjuk, hogyha valaki késve érkezik, és akkor addig, amíg tehát már mindenki befejezte az evést, és még mindig eszik, akkor ez egy zavar lesz. Right? But if they're going to be able to sit and eat and finish in the same time as everybody else, then it's okay. De hogyha le tudnak ülni, és akkor ugyanakkor befejezni, mint a többiek is, akkor az nem probléma. And if you have someone who's famous for eating for the, 3 hours, then put them in their own place. És hogyha valaki pedig arról híres, hogy 3 óráig eszik, akkor őt külön kell leültetni. Where they can get the special attention they deserve.
hogy ott megkapassák azt a speciális figyelmet, amit megérdemelnek. We had one devotee, he would sit down first. Volt egy bakta, mindig leült először, All the devotees would be finished. minden bakta befejezte. Then when the servers would sit, he would still be eating and, they'd serve him more. És míg már az osztók is jöttek, ő még mindig ott ült, és még mindig osztottak neki. Then the servers were finished. És aztán az osztók is Then befejezték. as they're taking the buckets away, they asked, "Do you want any more?" És aztán már így vitték el a vödröket, és kérdezték tőle, hogy kérsz még? And he would say, "If you don't mind giving, I'll..." És akkor mondta, hogyha nem probléma adni, akkor igen. So they just leave the buckets there in front of him. És akkor csak ott hagyták a vödröket előtte. He would just eat. És akkor csak elment. Is it acceptable to serve in socks? Tehát Maharaj említette, hogy cipőben nem ülünk le enni, de hogy mi a helyzet például az oknival, tehát hogy osztani lehet az oknival. You could, as long as you're willing, you would take your socks off before you put them back in your shoes. Hát igen, hogyha hajlandó vagy levenni az oknidat, mielőtt belebújsz a cipődbe majd. Unless you like your shoes full of prasad. Ha csak nem szereted azt, hogy a cipőd tele lesz prasadammal. Yeah, you have to see what the situation is. Meg kell nézni a If somebody's going szituációt. to get sick, they can wear socks. Hogyha valaki hajlamos megbetegedni, akkor viselhetsz oknit. But, they'd have to be very confident that they didn't step in anything before they put the socks back in their shoes. De nagyon oda kell figyelniük, hogy nem léptek bele semmibe, mielőtt belelépnek zoknival a cipőjükbe. But as a general principle, it's not so important. To wear, socks. But if the individual needs to wear them, it's like parigram. You do parigram barefoot, but if they have problem with their feet, then they'll wear socks. Tehát ez az általánosság, hogy nem viselünk zoknit, de hogyha valakinek ez probléma, vagy felfázásra hajlamos, akkor viselhet zoknit. Ez ugyanolyan, mint a parikrama is, hogy azt is mezitláb csináljuk, de hogyha valakinek láb problémái vannak, akkor mehet zokniba. Otherwise it's getting late. Are we supposed to keep going on, or we should stop? I don't know. There's lunch people have to do. Huh? Oh, I see. Okay. Ma Prasadamnak a felszolgálásának van-e valami olyan szabály, amit jó tudunk? Is there any rule for serving Mahaprasadam that we should know? No, just nicely served. It should be done quick. It's not each one you bring it out and which one and everyone's No, you just come and give. Nem, csak annyi, hogy szépen kell felszolgálni, és gyorsan, tehát nem az, hogy mindenki így válogat, meg minden. And if that's a problem, then you can try Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's method. És hogyha ez egy probléma, akkor kipróbálhatod Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur módszerét. It's a traditional Gaudiya thing. It's called Madhukuri. Ez egy hagyományos Gaudiya dolog, úgy hívják, hogy Madhukuri. Because when you go out begging, then everybody puts things in your bowl, so it's all mixed. Tehát, mert hogyha amikor kimész koldulni, akkor mindenki az edényedbe belerak mindent, és akkor az egész összekeveredik. So that's another way to do it. Just mix everything up. Tehát akkor ez egy másik módja ennek, hogy mindent így összekeverünk, And then very nicely serve. és akkor nagyon szépen szolgáljuk föl. So then there's no choosing because it's all mixed. És akkor nincs választás, mert az egész össze van So you keverve. just have to see what works. If everybody can be cultured, then you just come and give everybody and go. If somebody has a preference, okay, you just give that, but it shouldn't be a whole song and dance. Szóval látni kell, hogy mi a helyzet. Tehát, hogyha kultúráltak az emberek, akkor lehet csak szépen sorba osztani a preparációkat gyorsan, és tehát nincsen minden preparáció egy külön ilyen koreográfia. Right? But if it's a trouble they're always fighting over, just mix it up. De hogyha meg probléma, hogyha vitatkoznak rajta, akkor egyszerűen össze kell keverni.
And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur would use so much salt that no one could eat it. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ő annyi sót használt, hogy senki nem tudta megenni. So only the most faithful would honor Mahaprasad. Csak a leghívebbek tisztelték meg a Mahaprasadamot, akiknek a legnagyobb hitük volt. Any question back there? Volt egy ilyen régi vita, hogy hát van ilyen is a Mahaprasadamnak például, hogy mire a matazsikhoz ér, addigra elfogy, és hogy hallottam olyat is, hogy először kell a matazsiknak a gyerekeknek osztani, vagy pedig ez nem igaz, és igazából a matazsiknak kell alázatosnak lenni, és ami eljut hozzájuk, azzal beérni. So, about serving Mahaprasad, sometimes when the Mahaprasad gets to the Matajis, it's already over, and she heard that there is a rule that Matajis and children should be served first, and is it just a hearsay, or does it have any basis? Or Matajis should be submissive and be satisfied with whatever they get? It's pregnant women and children that are underage of being trained. Pregnant women, children who are under school age. Tehát a terhes nőket és a iskola korú alatti gyerekeket, őket kiszolgálják. Those who are sick. Aztán azokat, akik betegek. Those who are very aged. Akik nagyon idősek. Right, you know, those ones are served first. Őket először kiszolgálják. But not in the place where you're serving everybody else. De nem ott, ahol mindenki más is eszik. They're served first in another area where you can't see that they're eating. Hanem őket egy olyan helyen, nekik egy olyan helyen osztanak, amit nem lehet látni. So guests are always served first. És a vendégeket is először szolgálják ki. Does that make sense? Ez érthető? That's just on that point. Mahaprasad, that's the second point. De ez most csak ez a osztásnak a sorrendjéről. A Mahaprasadam az egy következő dolog. So the Mahaprasad should go to the head server. A Mahaprasadam az annak a főosztóhoz kell mennie. And then they should just divide it by how many men are there, how many women, and just divide it. So this amount is for the men and this amount is for the women. És akkor ő neki kell ketté osztania a prabhuk és a matajik arányában, hogy két külön tálcán. There's no rule that the men all have to eat first, then the women eat. Nincs olyan szabály, hogy először minden férfinak kell lenni, és akkor a nők csak azután ehetnek. Right? Generally it's the women are eating afterwards because they're serving, they're cooking, they're doing those kind of things. Azért van az, hogy a nők van, amikor később esznek, mert ők azok, akik szolgálnak, és ők főznek. Right. That's how that works. Tehát ez így működik. But otherwise it should just be split. De egyébként meg csak ketté kell osztani. Right? So it shouldn't be that it goes to men and whatever's left goes to women. It should just be split, so parts for the men. Same with the buckets. There's two separate servings, then it's divided up. This much in proportion. How many heads are there for the women? This much for the men. Tehát, hogy nincs olyan szabály, hogy amikor a férfiak már mind kaptak, akkor utána a nők ami maradt, hanem az van, hogy ketté kell osztani a Mahaprasadamot is, a jelenlévőknek az arányában, ugyanígy van a vödrökkel is, tehát azokat is két külön felszolgálással a férfiaknak is, és a nőknek is. Right? So therefore you need enough time preparing for serving to see that all your utensils are there, all your spoons, and it's divided up properly so that everybody's going to get. És akkor emiatt van az, hogy megfelelő idő kell ahhoz, hogy fölkészüljenek az osztásra, tehát hogy gondoskodjanak róla, hogy elég vödör van, elég szedőkanál, meg ilyenek. Does that make sense? Másik, hogy ugye például valamikor a szolgálat miatt, mondjuk hát reggel 8-kor kell egy szabzsit enni rizssel, és hogy ez mennyire egészséges, hogy védikusan mit tartanak jónak reggelihez, hogy ha félretesszük, akkor meg az nem jó, hogy kívül venni a főtételt, vagy pedig el kell fogadni, ezt úgy, hogy van. And another thing is that because of service, sometimes we have to eat rice and sabji in the morning for breakfast. And is it good for health, or because putting it back is not good because cold food is not good, so or we should just accept it. Yeah, it's no problem. Because in the morning, then generally one's very hungry and one's going to do a lot of work. Ez nem probléma, mert reggel az ember általában éhes, és egy csomó munkát fog aztán végezni. Like that. If it's a problem, eat less. Ha meg probléma, akkor egyél kevesebbet.
Because it'll take longer to digest. Mert akkor tovább fog tartani, hogy megemészt. Right? And you'll survive until lunch. És aztán majd valahogy életben maradsz ebédig. But when one is doing Sankirtan, there is no lunch, there is just a sandwich. Oh, okay. So you have a heavy book bag. Akkor meg nehéz lesz a könyves táskád. Are you having problems? Hogy Is she having problem, or she just heard that I said that you would have a problem? tehát, hogy van problémád, tehát, hogy tényleg van problémád, vagy csak hallottad, hogy azt mondtam, hogy problémád lesz ebből? Nehéz megemészteni ezeket így reggel. Hogy hallottad ezt? Nem, tényleg. Yeah. She experienced that sometimes these things are difficult to digest in the morning. So then she has to work that out with local means. Then they can reheat it. They can eat that, that kind of stuff. Yeah. Tehát ezt akkor a helyi autoritásokkal kell egyeztetni. Lehet, hogy újra föl lehet melegíteni. The point is you have to figure out which is the lesser evil, the eating the cold prasad or reheating it. Vagy pedig el kell dönteni, hogy mi a kisebbik rossz, hogy fölmelegítjük újra a praszádomot, vagy pedig hidegen megesszük. Or give them chilies. Vagy adunk nekik, vagy adjunk nekik csilit. Ugye úgy tudom, hogy azt meg kell vajazni, vajjal bekenni, amikor elkészül, de sokszor halljuk különböző okokból, hogy a szárazon is jó, és hogy azt úgy, illetve hogy a mirelit zöldségeknek a használata az jó, vagy csak akkor, hogyha nem lehet frissebb beszerezni, akkor elfogadható. So two things. First is how should chapatis be eaten, like with butter or dry. And the second question is, can frozen vegetables be used, or only in case there are no fresh ones available? Chapati doesn't matter if it has ghee or no ghee. It's up to the individual. Csapatinál mindegy, hogy van-e rajta ghee vagy száraz, tehát ez egyéntől függ. Generally you put ghee on them. Általában teszünk rá ghee-t. But if that's a problem, then don't put. De hogy a probléma, akkor ne rakj rá. It doesn't matter. Nem számít. And if you have fresh vegetables, why use frozen? Ha pedig van friss zöldség, akkor minek használnak mirelitet? In the winter time, everything's frozen anyway, so that's the time for frozen vegetables. Télen akkor úgyis minden vagy akkor az a megfelelő idő a mireli zöldségekhez. Like that. You know, as a general rule. Mint általános szabály. You know, there may be exceptions. És aztán lehet persze kivétel. You know, like that vegetable's not available now, but others are, you know. Tehát, hogy például vannak olyan zöldségek, amik most nem elérhetőek, de mások meg igen. Én csak azt szeretném kérdezni, hogy a kukoricával mi a kukorica ez nem olyan tudom, hogy egészséges vagy sem, hogy abban mi a helyzet. Második kukorica. Kukur means dog. Csak azért, mert a kukur az bengáliul kutyát jelent. A másik pedig a chili használata, hogy rossz, ha valaki sok chili teszik. Bocsánat, hogy az első kérdés a kukoricával mi volt? Hát, hogy mi vele a helyzet, hogy az jó, nem? What about sweet? Dog rice with chili. Kutyarizs chilivel.
what about sweet corn? Yes. Well, so there's a problem with sweet corn? Miért van valami baj a kukoricával? It's got too much sugar in it, right? Túl sok benne a cukor? Csak azt hallottam egyik szempontból, azt mondták, hogy nem egy ilyen jó dolog, nem emészthető, meg egybe kijön. Másik pedig azt mondják, ha lehet látni, valakik eszik, lelki tanítómesterek között is azt mondják, hogy igen, az kedvenc ételük, a másik szempontból meg azt mondják, hogy nem egészséges és nem jó. Because some people say that corn is not very digestible. It leaves the body as it entered it. And, so does salad. So do potato peels. A saláta is, meg a krumplié is. So do chilies. És a chili is, mármint egybe hagyja el a testet. No, the thing with corn is it has so much energy in it. If you don't do some serious physical work, then you shouldn't eat very much of it. Tehát a csemege kukoricában annyi az energia, hogyha nem végzel valami komoly munkát, akkor túl sok az energia. The right amount to eat is how much you can digest. A megfelelő mennyiség, amit megehetsz, az annyi, amennyit meg is tudsz emészteni. Prabhupada said that if you can only digest one chapati, then eating two is overeating. Prabhupád azt mondta, hogy ha csak egy csapátit tudsz megemészteni, akkor hogyha kettőt eszel, akkor túletted magad. You know, so therefore, if you eat more corn or more beans, then you should be doing more physical work. Tehát, hogyha több kukoricát vagy több babot eszel, akkor több fizikai munkát is kell végezni. You know, because corn is very strong. Mert a kukorica az nagyon erős. Like you see, dogs are very strong. Látjátok, hogy a kutyák nagyon erősek. Right? And chili, well, you go beyond a certain amount, then basically the fun of a lot of chili is that when you eat it, the body reacts by dumping adrenaline into the system. Tehát a túl sok csilivel meg az a helyzet, hogy a test az úgy reagál a csilire, hogy adrenalint juttat a rendszerbe, amikor eszed. So that's why those who like a lot of chili, that's why they get a buzz out of it. És ez az, ami miatt, tehát hogy emiatt szeretik azok, akik szeretik a csilit, tehát hogy akkor ilyen jó érzésük lesz tőle. Right? So the normal amount of chili is that you eat the chili to balance the amount of ghee or oil so that it digests. Tehát a normális mennyiség az az, hogy az ember annyi csilit eszik, ami kiegyensúlyozza a ghee vagy a olajnak a mennyiségét, ahhoz, hogy meg tudja emészteni az ember. But it shouldn't go much beyond just the flavor, a little heat. When it gets into really hot, then that gets into the mode of passion. De nem szabad, vagy nem jó dolog e fölé menni, tehát hogy amíg egy kicsit csípős, vagy egy kis íz ott van, az még jó, de hogyha már nagyon csípős lesz az egész, akkor az már nem. Right? And that will create mucus in the stomach. Mert az a szenvedélyt fog előidézni, és azon kívül meg nyálkát termel a szervezetben. Another health food free problem. Mucus free diet. Ez megint egy ilyen táplálkozás megszállottaknak az egyik problémája, ez a nyálkamentes étrend. Okay, so you eat, you know, for digestion, for the flavor, but don't go beyond. Otherwise it goes into passion. Tehát, hogy eheted a emésztés kedvéért, az íz kedvéért, de hogy e fölé nem menjen, mert akkor már szenvedélybe kerül. Otherwise, do a lot of work. Vagy pedig végez sok munkát. Or have 4 wives. Vagy pedig legyen 4 feleséged. That makes some sense. So the point, what I'm making is that they're trying to maintain their health, and you see all the modern thing of the health is looking good, looking slim, looking attractive, looking desirable. Tehát, hogy próbálják fenntartani a mai világban az egészségüket, de mit jelent? Ez azt jelenti, hogy próbálnak vékonyabbnak, vonzóbbnak, kinézni szebbnek. Right? But desirable for what? Kívánatosnak kinézni, de mire kívánatosnak? Right? And so then that, what they're trying to be desirable for, then that has takes more energy out of the body than eating Hare Krishna Prasadam.
De hogy ami miatt kívánatosak akarnak lenni, az több energiát von el a szervezetből, mint amit a Hare Krishna Prasadam ad. 60 mouthfuls of food makes one drop of blood. Tehát 60 falatnyi ételből lesz egy csepp vér. 60 drops of blood makes one drop of semen. És 60 csepp vérből lesz egy csepp mag. That they don't talk about. Erről nem beszélnek. That's what we were referring to. Tehát mi erre utaltunk. So the point is one's supposed to try to be getting energy, maintain, but for what purpose? It's to serve Krishna. Tehát, hogy az ember próbálja fenntartani az energiáját, de milyen célból? Azért, hogy szolgálja Krishnát. You know, all these dietary supplements may be good. Lehet, hogy ezek a sok minden táplálék kiegészítők, ezek jó dolgok. But what do they do with that extra energy? De mit csinálnak ezzel az extra energiával? That's the point. Ez a lényeg. Right? Or why do they need so much supplements now? Vagy pedig miért van szükségük ennyi táplálék kiegészítőre? Because they don't have any energy. Mert nincsen semmi energiájuk. Right? All the energy foods, it's all being eaten by the men. Tehát az összes ilyen energia gazdag ételt, ezt mind a férfiak eszik. The women are still picking around at their salads. A nők azok meg mindig csak a salátáikból csipegetnek. You don't find the ladies eating brewer's yeast. A nők azok nem esznek ilyen, nem tudom milyen élesztő készítményt. Vagy hogy hívják ezt? A sörélesztőt. A few do. Ugye? A few do. Kevesen, néhányan esznek. But the problem is them being able to cook something that anyone else can appreciate. De hogy, és The problem is them being able to cook something that someone else appreciates. de aztán probléma az, hogy ők tudnak-e olyat főzni, amit a mások értékelnek. Like that. Yet, because brewer's yeast tastes terrible. Mert a sörélesztőnek borzasztó íze van. So you either have to use very little, Tehát vagy nagyon keveset kell belőle használni, or you have to put it in something that has a very strong flavor, you won't notice it. vagy pedig egy olyan valamibe kell beletenned, aminek nagyon erős íze van, hogy ne vedd észre. So if everything you eat is such strong flavors, És hogyha minden, amit eszel, annak ilyen nagyon erős íze van, where is the refinement? akkor hol van a kifinomultság? And human life needs refinement. És az emberi élet az azt jelenti, hogy kifinomultság. No? Nem? Veszük az itt is előtt, mert éppen az, hogy nem elég meg semmitől rá. De azért felszívódik. We take brewer's yeast before eating because then it doesn't make things. But she's just taking it straight. She's not putting it in the cooking. De nem teszed bele az ételbe, csak úgy önmagában Yeah, eszed. because there's no way you can put it in the cooking. Igen, mert nem lehet belerakni az ételbe. Some devotees try. Néhány bakta kipróbálta. Disgusting. Gusztustalan. Like that. The point is food that health nuts eat doesn't taste good. Tehát az, Food that health freaks cook doesn't taste good. It tastes good to health freaks, but it's only because they think, oh, it has this in it, that in it, so their mind is happy, but the tongue is not happy. tehát az összes étel, amit ezek a bio megszállottak esznek, azok vagy ilyen egészséges ételek megszállottjai esznek, azok nem finomak. Nekik lehet, hogy finomak azért, mert állandóan arra gondolnak, hogy ebben ez van, abban az van, tehát hogy az elméjük elégedett, de a nyelvük az nem. Right? Spirulina tastes terrible. Spirulina tastes terrible. Mi az a spirulina? Don't worry, the health food freaks know what I'm talking about. Alga, az algának iszonyú íze van. It's green algae. Zöld alga. So it doesn't taste good. Tehát ez nem, ennek nincs jó íze. Very healthy. De nagyon egészséges. Doesn't taste good. Nem jó az íze. Okay, so the idea is the prasadam should taste nice. Tehát az elv az, hogy a prasadamnak finomnak kell lennie. So that means because it's cooked properly, Ez azt jelenti, hogy azért, mert jól van megfőzve, it's cooked according to the season, az évszaknak megfelelően van megfőzve, according to the time of the day, és a napszaknak megfelelően, with proper ingredients, megfelelő összetevőkből, proper consciousness. megfelelő tudatban.
right? And also served and eaten, in the same proper consciousness. És ugyanígy megfelelő tudatban van felszolgálva és megéve. And all these other health supplements, they should be separate from that. És az összes ilyen egészségügyi kiegészítők, azokat mind külön kell venni. Right? So those individuals who need to take, but don't try to force that everybody else has to take all those things. Akinek erre szüksége van, az ezeket, de ne kényszerítsen rá másokat is, hogy azoknak is ezt kell enniük. Right? That's the thing. Sweets are sweet, salties are salty. Az édességek azok édesek, a sós ételek azok sósak. Right? Fried things are fried. A sült dolgok azok sültek. And boiled things are boiled. És a főtt dolgok azok főttek. Right? Okay. So I think we'll end here. Azt hiszem, hogy befejezzük. Now we can go practice. És gyakorolhatjuk is. Srila Prabhupada ki, Bhaktivinoda ki, and I go to Prabhupada.